korábban kívülről energetikai szempontból vált korszerűbbé 7 egységi közintézmény, köztük az orvosi és védőnői rendelésnek, illetve a gyógyszertárnak és a fogorvosnak is közös tető alatt helyet adó épület. A központot most jelentős belső átalakítások után avatták fel. Új eszközök és bútorok is érkeztek. Lassan minden közintézmény megújul ecséden, emlékeztetett Szabó Zsolt államtitkár az avatáson. Először a környezetet tesszük rendbe, nem mellesleg az orvosoknak az ellátását, fizetését is, ugye ez most van folyamatban, és hát amit még kellene, hogy minél több fiatalt vegyünk rá, hogy menjen el orvosnak, és gondolja úgy, hogy érdemes itthon maradni, érdemes ide lépni. A falun élő emberek évtizedekig ragaszkodnak orvosaikhoz, gyógyszerészükhöz, a rendelők dolgozóihoz, jól ismerik és szeretik őket, csak úgy, mint a számukra, a munkájukhoz méltó körülmények megteremtését, erről beszélt Szabó Zsolt. A gyógyítás egyszerre tudomány, művészet és vallás. Tudomány, mert ismerni kell hozzá a természet működésének alaptörvényeit. És azokhoz kell igazítani cselekedeteinket kellő arányérzékkel és alázattal. Művészet, mert csak lélekkel, iklettel, alkotókedvel érdemes hozzálátni, mint egy márványszobor kifaragásához. Maksa Mátyás ecsédi polgármester beszéde szerint nagy lépés történt ismét ecséd hátrány kompenzációjában. Ráadásul megtörtént a központi konyha tetőcseréje, készül az 56-os emlékmű 2,5 milliós pályázati összegből, 18 millióból út és járda épült ugyancsak támogatásból, és lehetővé válik a katolikus templom orgonájának felújítása is 4 millió forintból.